Szeretettel üdvözlöm a Manchester United Magyar Szurkolói Klub összes barátját, mert ugye ez nem lehet más, és külön a manutd.hu olvasóit, és nagyon bízom benne, hogy rövidesen, személyesen is fogunk tudni találkozni valamelyik nagy fontosságú mérkőzés közös nézésén, és együtt fogunk tudni szurkolni. Örömmel veszem, és nagy megtiszteltetésnek tartom a tiszteletbeli elnöki kinevezésemet, megválasztásomat, és ennek megfelelően tovább is képviselem az összes magyar United szurkoló érdekeit, ami rajtam áll, illetőleg hát a világ 155-160 milliós, én úgy tudom, ilyen nagyságrendű táborában úgy gondolom, hogy egy fontos pozíció lesz a miénk. Póló mellett imádtam a focit. Legalább annyira, mint magát a pólót, amikor a pólót játszottam, hát ugye minden gyerek focizik is. 15. éves voltam, volt szerencsém, édesapám Londonban dolgozott, őt meglátogatni, és egy kicsit megcsapott az angol mentalitás. A televízióban látható angol klubcsapatok, meg angol válogatott mérkőzései kapcsán nekem nagyon hamar szimpatikus lett az angol foci. A döntő lökés az, hogy én ilyen komoly Manchester szurkoló lettem, az 2002-ben történt, amikor is az akkor 12 éves kisfiammal elmentünk egy United Sunderland meccsre. Az volt az apropó, hogy én a vízilabda edzőknek tartottam előadásokat Manchesterben, és ha már ott voltam 4 napig, és otthon játszott a United, kértem 2 jegyet a pólósoktól a meccsre, nem volt egyszerű különben, természetesen megvásárolva kaptunk 2 jegyet, mégpedig a fölé, a kapu fölé, ahova kezdeni szoktunk, most már elnézést a királyi többesért. És mit ad Isten, az első fél időben 4 gól esett abba a kapuba, ami fölött ültünk. Azonnal a Megasztorba trikóvásárlás, rávasaltatva a Beckham név, ez volt februárban, augusztusban jöttek Zalaegerszeggel játszani a csapat, és tévés kapcsolataim révén akkor ugye már azért az első olimpián nagyon túl voltunk, a Kristóf bejutott a sajtótájékoztatóra is, meg az edzésre is, úgyhogy a trikója most be van keretezve a falon, rajta van a Sir aláírása is, és a Beckham aláírása is. Vonattal mentünk Londonból Manchesterbe United Tottenham meccsre. A vonaton a Tottenham szurkolók mondták, hogy 5000 fontért megveszik, a Kristóf nem adta. Így helyes. Úgyhogy hát így indult. Kétszer voltam Carringtonban, az edzőközpontban, ugye egy United Soccer, nem kell mondani, hogy mi az, hogy Carrington. Tényleg sokat beszélgettem vele, mind a kétszer a Temesvári Miki, most már bácsi segítségével. Amikor a pekingi arany érkezett nekünk, akkor Sir üzent, hogy gratulált. Tehát gyakorlatilag nem azt mondom, hogy rendszeresen beszélünk, de hát azért nem felejtette el, mégis sportember lévén, hogy kiről van szó. Én nagyon büszke vagyok arra, hogy sokat tudtam vele beszélgetni, és nem arra, hogy mondjuk olyan VIP-jegyet adott, hogy az egyik oldalon a Giggs ült meg a Scholes, a másik oldalon pedig a Sir Bobby Charlton, hanem az, hogy egyáltalán mondjuk, amikor másodszor találkoztam vele, akkor megdicsérte az első alkalommal tőlem kapott szarvaskolbászt. Megmondom őszintén, hogy itt már az edzői vénám is benne van. A Giggset nagyon szeretem, mert egy borzasztó megbízható játékos. Látom rajta, hogy egy ideális játékos egy edző szemszögéből. Tehát nem cirkuszol, hajt, tudja, mikor mit kell csinálni, hibázik, mint bárki, de ritkán egyébként. Ő is, meg a Scholes is mindenképpen kiemelkedő. Ugyanezt elmondhatom egyébként a Rióról. A Rooneyt azért szeretem, mert láttam benne azt a pár év küzdelmet, hogy legyőzte magába azt a vehemenciát, amivel nem lehetett volna végig játszani a pályafutását.
Hát minden olyan meccs, amin jelen voltam, szerencsére van bőven. Tottenhamet kétszer láttam játszani. Talán az a Tottenham meccs, amikor 0-2-ről nyertünk 5-2-re, ott is pont annál a kapunál ültem, ahova az 5 gól esett a második félidőben, mert akkor valami oknál fordítva kezdtünk. Nyilván a Rooney olózós gólja, de mostanában ez a Chicharitonak ezek a szemfüles gólja, vagy kritikus pillanatban ilyen, így úgy amúgy, ahogy elteszi, és azon a 30 nagyon tetszett az a lesgólja, akkor kiszállt a kapuból és bepöckölte, annak ellenére, hogy tulajdonképpen szabálytalan, de nekem tetszett. Tehát, hogy mondjam, most nyilván a Szűsár, meg a Teddy Sheringham góljait elég sokszor látja az ember. Sok szép gól volt. United mellett a legerősebb, legjobb játékot a City nyújtja. Tehát szerintem a City lesz az ellenfél a bajnoki arany szempontjából. Könnyebben jósolható a bajnoki, a dobogó szerintem biztos, de az arany, mint a BL győzelem, de a csapat nagyon jó, és egy meccsen bárkit meg tud verni, de ugye a BL-ben 2 meccs van, de 2 meccsen is bárkit meg tud verni. Tehát én úgy gondolom, hogy mindkét helyen van esélyünk. A BL-ben nem tudom mondani, hogy dobogósok leszünk, a bajnokságban biztos, de azon belül az, ami számít, ismerve a szőr mentalitást, az az arany.